De szépen nézek. Hát köszönöm szépen. Védd meg a magyart és megint. Legalább segítenének vinni, vagy most már. De az a bűnöző cigány borda, az visszament a bűnöző borda. Szégyen. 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 A bűnöző. Szégyen. Ez csak egy része. A hallgatóságban még egy kis türelmet kérünk volt. Jó? Nagy nyilván nem fog lejön a feje. Tudom.